Hát, én nem tudom, a következő videó előtt majd tovább fogok állítani az egész házamat. Sok mindent elviszek magammal, ami kell, vagy ami nem kell. És hát amúgy kell csak állítani, azt tudni. Vagy csinálok egy másik szervert, és akkor majd azzal fogok játszani, mert ezzel a szerverem majd csak pár alkalommal foglalva fogok játszani. Jó, ezt a még ott azok, ne, please, olyan hajom legyen hamar, mert már megy egy skeleton. És meghalt, de legalább ide adta ezeket. De hát, mindegy. Hát mindegy.